Na, sziasztok, felkészültetek a nagy mérkőzésre? Igen. Mindenki tudja, hogy melyik az ő színe? Milyen? Enyém a pink. Tiéd, Dávid? Milyen színű? Mondjad hangosan. Azt mondtam kék. Kék, nagyon jó, gyertek félre. Álljatok meg, mikor... Nem. Gyere félre, tedd le. Jenny, álljatok oda. Tudjátok, hogy ki fog nyerni? Én tudom. Mit kell csinálni? Mi a játék célja? A plusz. Ki gyűjt? Én arról vagyok, mint Igen. Ki gyűjt több plusz állatot az edényébe? Várja, 3-ra. Googoljatok le. Felkészülni. Ide. Rajt. Dávid, mit csinál? Dávid! Dávid. Dávid, ne! Hordjad a plüss állatokat, Dávid, mert nem maradsz. Ki fog nyerni? Ki fog nyerni, Dávid? Dávid! Nem mondtad a uglós, ahol én uglok. Jaj, na tovább, amíg elfogy az összes. Én elfáradtam. Akkor feladod? Akkor ki fog nyerni? Én. Hát ha feladod, akkor nem nyerhetsz. Szedjél még, Dávid. Hozzám még bele, Dávid, még utolérheted csengét. Dávid, hova mész? Na, hát nem is olyan fontos, hogy ki győzött. Te győztél. Hát te vagy. Győzelmi táncot nyomjál már.